Ez micsoda? Milyen állat? Dinoszaurusz állat. Milyen állat? Dinoszaurusz. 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 Hány dinoszaurusz van? 2, 3, 4, 5. 5 mi? 1. De micsoda? Ez egy dinoszaurusz. Pillangó dinoszaurusz. Pillangó dinoszaurusz. Madarak is vannak? Az madár? Az mi? Dinoszaurusz. Az is? Nagy füle van? Ami? Az mi? Az is dinoszaurusz? Nem dinoszaurusz. Hanem mi az ott? Ibi. Mi? Mangusta. Manguszta?